Nagy szeretettel üdvözlöm a kedves nézőket, én Szabó Krisztián vagyok, ez pedig a BSLL Forma 3-os bajnokságának 5. szezonja, és a szezon nyitót láthatják az Eurospeedway Lausi Flingről, amint ezt a képig is mutatják. Németországban van az a pálya, szerintem senkinek nem kell már bemutatni, aki szereti a DTM-t, azt tudja, és ugye aki mondjuk Alex Zanardi rajongó, az is tudja. A pálya hossza 3,4 km, a kanyarok pedig 13 a pontos száma. Ebből most nem tudom melyik volt, melyik jobb, bár én is versenyeztem jól magam is a pályán, már többször is, jelenleg ebben a mezőnyben is. És akkor lássuk, a várható időjárás napos lesz, a levegő 33 fokos, a pálya pedig 28 nagyjából, ez megközelítő adatok valószínűleg, de nagyon tetszik. Egyébként elég nagy mezőt gyűjt össze az első futamra, nagyjából azt hiszem 20 volt fent. Nézzük is a rajtrácsot, Olá Krisztián az első, megszerezte a pole pozíciót, ez volt az első egyébként neki a BSLL-ben. Holocsi József a második, Kis Barnabás harmadik, Horváth Ádám, majd Kotenzale és Demeter Ádám zárja ezt a sort. Majd Bakos Zsolt, Csáki Gergely, Bicskei Zsolt és jó magam, valamint utána Szemák Balázs, Cséplő Máté, már 14-2-vel, tehát itt volt azért némi leszakadás már. Utána Tóthicsi, Pandur Tamás, Bán Dénes, ő Újonca Ligában, Lőrinc Gábor, Farkas Márton és Csáki László. Minden igaz, akkor lesz-e még valaki, lesz még Petrovics Bence, Bori és Borkovics Bálint, valamint Nagy Berta Albert, Péka lesznek már nem volt ideje, és Kotenc Balázsnak, valamint Tóth Károlynak semmit az utolsó rajtpozícióból várják az első futamot. A lebonyolításra gyorsan még annyit, hogy egy pályán három futam van, két időmérővel, ez mind az első időmérő az első futam, a második futamra pedig a második időmérő, a harmadik futamnak a rajtsorrendjét pedig a második futam végeredményének első 10 megfordítása adja, az első 10 helyezett megfordítása adja. Na és el is jöttek a felvezető körre, hogy lássuk, Olá Krisztián agresszívan melegíti is már a gumikat. Ugye vannak csapatok, na, meglepő módon, van itt egy jó kis csapatbeosztás, a bsr.hu-n egyébként ezt meg lehet találni. Már egy bő egy hónap eltelt egyébként azóta, mióta ez a futamok megtörténtek, lebonyolítottuk őket. Tehát nem annyira friss már bennem az élmények, amik történtek a futamon. Az biztos, hogy nem egy egyszerű mód, bárki kipróbálhatja, de nem mindenkinek fekszik, nem mindenkinek fekszik el egyből, tehát az elejétől kezdődően. Én magam is elég sok kör kellett ahhoz, hogy beleszokjak. Úgyhogy nézzük is azért, mert hamarosan átérnek a második szektoron is túl vannak már, úgy látom. És hamarosan elkezdődik az első futam. Ugye az előző bajnokságot, a BMW Challenge Trofit magyarul Horváth Ádám nyerte, aki jelenleg is itt van mezőnyben, sikerült meggyőzni őt, hogy próbáljon meg ebbe a Forma 3-as mezőnybe is maradon alkotni. Hát meglássuk, hogy ez sikerülni fog-e neki. Hamarosan jön a rajt. Már be is álltak itt az elején a fiúk. Ez, mondom, az első futamhoz képest, tehát általában az első futam az mindig ilyen szokott lenni egy mai bajnokságban, R-Faktor bajnokságban, ugye az az alapjáték. A mezőny ahhoz képest az első futam nagyon jó volt, de annyit elég, hogy a többi se lesz rossz, de hát ez majd a jövő zenéje. Nézzük is. Oldalt még egy sorrendet is látunk. Reméljük, hogy az élő is ebben a pillanatban elrajtolnak, ott hátul már is azonnal körbe fordul valaki a rajt után. Úgy látom, hogy Olocsi talán visszaesik a harmadik helyre, Olá Krisztián lenne az első talán. Igen, ott át a Borkovics Bálintel is találja, Petrovics Bencével ütközik. Tumály Motorsport, ő a csapattárs. Úgy látom, hogy
Pékalex a 21. helyre esett vissza, és talán fel is borult, ott jól látom. Hoppá, és még valaki be is ütközik mellette, meg megforog még valaki. Most ráközelítünk, nézzük csak. Hát így nem tudom megállapítani, hirtelen Borkovics most jött. Talán Petrovics volt az, aki még adott egyet Pékalexnek, vagy Tóth Károly. Tóth Károly volt szerintem. Igen, ő nem is sokkal ezután fel is adta egyébként a küzdelmet a bajnokságba. Lőrinc Gábor térják első helyre, de hát az valószínűleg hibás a felirat. Olá Krisztián vezet, Horváth Ádám a második, úgyhogy eddig maradandóra sikerült neki a teljesítés ebbe a szezonba, vagy ebbe a bajnokságba, de hát még egy körön sem vagyunk túl. Majd most hamarosan. Molocsi a harmadik, Demeter Ádám a negyedik, és Csáki Gergely pedig a ötödik. Lőrinc Gábor nem tudom miért az első helyre. Jó, Olá Krisztián a leggyorsabb kör, 1.18.829-el. Valami kis bug lehetett a live részben. Hoppá, és Csáki Gergely a tizedik helyen eltalálja a második kör elején a falat. Az első kanyar ez ilyen sajnos. És itt szépen át is lépi a mezőnyt. Hát nem volt túl szabályos, de ez van. A nyolcadik helyen most engem látnak. Közben csatázzuk a hetedik helyét, ha minden igaz, de ugye Csáki Gergely, aki átvágta itt a pályát, így könnyen sikerült őt belsőjéből megelőznöm. Jobb tapadás a kanyarban, ez nem is alakultott volna szerintem másképp. Azt mondja, hogy itt még mindig Csákit lássuk. Cséplő Máté, Csáki egyre csúszik jobban vissza. Hát ez a futam most neki nem jött túl jól ki. Itt pedig Szemák Balázs a 14. helyen, a 11-es rajszámú Minardi Racing, Mercedes motorral szerelt versenyautója. Úgy látom a sorrendott oldalt megváltozott, tehát most már jó kiírás van. Horváth Ádám a leggyorsabb kör, 1.12.763-mal. Közben Szemák Balázs is fellépett egy pozíciót. Biskei Zsolt, pedig a 14. helyen Biskei Zsolttól én személy szerint nagyon sokat váltam már az elején is, a szezon elején, és szerintem teljesíteni is fog, vagy már lehet is tudok valamit, de ővel nagyon régen, még annól a DRS ligába sikerült együtt versenyeznem, és nagyon jó csatákat vívtunk, még IndyCar móddal, bár inkább ő volt mindig előrébb, nem én, még annak idején, úgyhogy, de szerintem nem kell sok időnek és felveszi a ritmus. Kotenc Balázs pedig a mezőny egyik, hanem a legfiatalabb versenyzője, ugye Kotenc Dániel egyik BSR-e bajnok, Ferrari Challenge bajnoka, testvére. Most ők megint a Red Bull Racing, Red Bull KDB Racing, ez a Kotenc Dániel, Kotenc Balázs Racing felosztása. És Bán Dénes csatázik itt hátul, az új jönnan megalapult Espania Racing Mercedes-szel. Ő Bicskei Zsolt csapattársa. Egyébként is közben Bakos Zsolt 1.12.566-tal az élen, az élmezőnybe, nem is az élmezőnybe, de az ötödik helyen van, megfutja a leggyorsabb kört, és már negyedik körbe járunk, amiközben Pék Alexet nézzük az AP Racing színeiben, valamint Csáki Gergely, akinek sikerült talán, igen, ilyen sikerült feltenni egy új szárnyat. Hát azért ott a Redline Racing Teamnél van azért pénz, ott tudnak azért valamit egyes mást erre, hogy mit rakjanak az autóra, meg mit nem. Kicsi füstöt húz maga után, és itt van Bán Dénes is, hoppá, replay, visszaismétlés. Ő ide szépen Bán Dénes elintézte az autót, hát baja biztos nem esett, mert ez csak egy szimulátor. Szerintem, elnézést, hoppá, egybeeső komolyan sávé, tehát igen, túl hamar fordult. Ezzel nem lehet mit kezdeni ilyenkor. Próbál azonnal visszaállni, csak ugye ilyenkor le kellene fékezni az autót. És Petrovics Bence a tizedik helyen, hát ő nagyon kevés gyakorlással ugrott be. Cargo Motorsport színeiben, Gombár Gábor helyett. Tóth Károly aktuális csapattársaként, és itt Kotenc Balázs az, aki most próbálja gyepálni, belső kamerából nézhetjük Kotenc Balázst, ahogy a Red Bull Racing-gel nyüstöli
Petrovics Bencét, bár ott előtte valaki, talán, ha minden igaz, Pandó Tamás az, aki kicsit feltartja most. Tempót veszíthetett szerintem. Ő is Petrovics Bence megelőzi. Azt Premier Plánból láttuk innen. Nagyon szép, jó. Ott a operatőr Egele benne maradt a képernyőbe, de mindegy. Nézzük, a szélenyék egyébként segít. Nagyon sokat. Húz és be is, benéz mellé, hát jaj, hát agresszív volt Kotenc Balázs, és így mindig nincsen eldöntve, de Bandó Tamás meg tudja tartani a pozícióját, jelenleg ugye a 15. helyen vannak, Kotenc Balázs pedig a 16. mögötte, Szemák Balázs 13. nézzük. Az élmezényt annyira nem mutassák, pedig Holocsi József most visszacsúszott a 5. helyre. Szerintem ott történetett valami. Már nem tudom. Na nézzük Petrovics Bencét Balázs ellen. Így de kegyetlenül lecsúszik az ívről. vetette azért, megpróbálta. De nem sikerült neki, most zárkózhat fel megint. És akkor Pandó Tamás ismét az Alfa Romeo Mercedes Racing. Mercedes-be. Tehát kiderült, hogy Mercedes motorral futnak az Alfa Romeo csapatnál. Hát most itt egyelőre nekik még nem jött jó ki a lépés, de a következő versenyeken egész szép eredményeket fognak elérni. Csak ennyit előjáróba, hogyha szabad megjegyezni. Tehát ezzel még nem nagyon árultam el semmit. Nehézkesen, döcögősen indult ez a szezon, azért sok versenyzőnek nem nagyon találta senki a tempót. De hát ez nem mondható a Petrovics Bencéről egyébként, aki piszok gyors volt már itt az elején. Így beugró pilóta is. Tehát azért egy-egy nagyobb csapat fennhette volna a fogát, hogyha tudják az indulási szándékát, de most így a Cargo Motorsport járt jól vele, hogy az ő helyikön tudott beugrani. És Szemák Balázs mellett most már el is megy, valószínűleg most már végleg. És ha minden igaz, akkor Bicskei Zsolt vagy Farkas Márton lesz az, aki a Red Ice GP-vel. De Red Line, Red Ice, tehát vannak itt azért hasonló, hoppá, itt igen, itt volt az egyik lecsúszásom az első kanyarban, azt láthattuk. Elmértem a féktávot. Itt a 4. helyre léptem már előre, Horváth Ádám csúszott vissza, meg Holocsi is, ők lett valami talán, ezt nem láttuk megint. A 7. körben jártunk már ekkor. Mögöttem volt ilyen, igen, mögöttem van Horváth Ádám, Lakos Zsolt és Kis Barnabás. Pontosan ebből sorrendben emlékszek is most már rá. Elég nagy nevek voltak itt Cséplő Mátéval bezárólag, hogy azért gondoltam egyet, hogy hoppá, ezt elég lesz végig tartani így. Ilyen neveket mögöttem. Van Bakos Zsolt a képen. FA Racing Team Mercedes-ével. Ugye Mercedes és Volkswagen van a Forma 3-as bajnokságban. Nagyjából megoszlik egyébként a motor választék, tehát fele-fele arányban van nagyságrendileg, úgyhogy itt a Red Ice GP, a Horváth Ádám, amint engem támad. Hát nagy csata volt a miénk egyébként a BMW Challenge-ben is, ugye Gombár Gábor és én, valamint Horváth Ádám között. Aztán végül Ádámnak sikerült behúznia végre egy bajnokságot, és már nagyon megérdemelte ő is. Egyébként egy embert ugye hiányolunk nagyon, Raffai Ádám, ugye állandó csapattársam egyébként, itt legalábbis a BSR-be, de ő most ezt a szezont kihagyja. Én remélem, hogy a következőkre már vissza fog térni, mert vele még színvonalasabb lenne a mezőny, azért így se kis nevek vannak itt, kisebb ligáknak a erős versenyzői azért összegyűltek ide,
elég rendesen. És Olá Krisztián az, aki végigvezeti a futamot, és nagyon-nagyon-nagyon jól belerázódott ebbe a Forma 3-as autóba, mert nagyon-nagyon megérezte. És már a pole pozíció is mutatta, hogy itt nem biztos, hogy most lesz ellenfele. Már azért elég nagy a különbség Demeter és Olá Krisztián között most is már. Több másodperc, most pontosan nem tudom. Hoppá! Hoppá, a Farkas Márton azért. Hú, Petrovics Bencével mit művelt itt közben ott. Talán Pék Alex csodródott a pályára inkább, mint hogy feltöltse őket. Igen, 24 versenyző volt, hogy pontosan most látom is, meg eddig is láthattam volna. 24-en voltunk itt. Azért az nem egy rossz eredmény. És itt pedig támadom vissza Horváth Ádámot. Mert megelőzött, de hát lassúnak éreztem, mondhatni így. Próbáltam visszaelőzni, de hát rájöttem, hogy itt még egyébként annyira nem éreztem a módot, tehát most már azért szerintem jobban megy. Ugye Schumacher Motorsport már évek óta ebbe a csapatba versenyző, a Volkswagen motorra, nem Mercedes-szel, úgyhogy... Célárnyék egyébként segített valamit, de annyit nem, hogy féktávon könnyen be tudjak szúrni, mert azért Horváth Ádámnak a kigyorsítási nagyon jók voltak. Hogy itt oda kell figyelni mindenre ebbe a módba. Nagyon jó kigyorsításra, a motor ne, a fordulatszám ne essen vissza, tehát... Hoppá, itt igen, majdnem el is találtam. Hamarabb fékezett egy kicsit Ádám, mint gondoltam volna. Meg én is próbáltam azon a maximumot nyújtani. Teljes kihasználásából, teljes szélségében kihasználtam a pályát. Amennyire csak lehetett, mert azért mögöttem mindig ott volt egy bakos, meg egy kis barnabás, akik iszonyat gyorsak voltak ezen a pályán is. Meg hát amúgy is. Már 11. körnél tartunk, miközben Olá Krisztián maga biztosan vezet, tehát úgy, hogy konkrétan képzésre se kerül az Excellence Motorsporttal. Úgyhogy majd biztos lett benne egy jó kis jogi vita, mint annak idején a Mercedes-te. Na, itt van egy Excellence Motorsport, egy visszatérő csapat, Holocsi József által, ő is visszatért a ligába. Így az Excellence Motorsport is visszajött vele együtt. Ugye régebben volt a Forma, talán ugyanúgy Forma 3-os bajnokságunkban, igen. Ugyanezzel a moddal mentünk talán akkor is, az a harmadik szezon volt. Akkor alakult ez a csapat, még Sárosi Gábor, meg talán Gál Miklós is, nem tudom, már hárman voltak egy csapatban, vagy hogy is volt, már régebben volt, de egyébként a bsrl.com az archívumban mindent meg lehet, mindenek utána lehet nézni szinte. Kis Barnabás pedig az ORL Team csapatát erősíti, Lőrinc Gábor a csapattárs, és Bakost próbálja itt nyüstölni, de nagyon. Veszettől, be is néz, de itten elmérte ezt a kanyart, meg a féktávot, egy próbálkozást is. Hoppa, ez egy kicsit veszélyes volt, de szerintem Csépnő Máté és Holocsi József ez nem bánja, mert így el tudtak menni mellette. Holocsi pedig támadja Cséplőt, nem igazán emlékszek már rá, hogy itt mi fog történni. De talán nem lett óvás egyébként az esetből. Mert úgy sem változtatott nagyon semmi. Ha minden igaz, de ugyan nem is látok erre semmit, most nézem itt közben. Azt mondja, pedig Szabá Balázs és Pandó Tamás ugyanúgy nyüstölik egymást ismételten. Télegyenes végén fejfej mellett. Nézzük, ki veszi el hamarabb. Hát egyik se vette el hamarabb, de Szabá Balázsnak sikerült beszólni Pandó mellé. És most vissza nem, csiki-csuki. Na, beültetik egymást a hintába, vagy nem, de Pandó most ott van megint mellette, beültette, sikerült, még kicsit lecsúszott Szemák Balázs az évről. Hát ezt a kanyart, ez mindenhogy szűken is lehetne, szélesen is lehetne kezdeni. Most ezt pontban is mutatták a srácok, hát kinek hogy volt jobb egyébként. Hopp, mit fogott meg Szemák Balázs, az igen? Az szép volt.
És az utolsó körben járunk egyébként, ha minden igaz, most kezdte el. Olá Krisztián, vagy már hamarosan befutó jön. Csak hirtelen oda kapcsolunk majd. Pedig Tóth Ricsi, Pandurnak a csapattársa az Alfa Romeo Mercedesnél. Ahogy Petrovics Bence szorongatja, 10. hely, ez a második futamon nagyon nagy esélyekkel kecsegtet a harmadik verseny rajtpozícióját tekintve, de hát ez még az első futam, úgyhogy itt még nem szabad játszani a 10. helyre. De majd a kedves nézők meglátják a végén, hogy miért mondom én ezt, hogy itt még nem szabad. És akkor hátul még talán Bicskei Zsolt, jól látom, igen, profitálhat valamit még ebből, és a 11. helyet még megszerezheti. Elég közel van hozzá, bár az utolsó kör. És Olá Krisztián ebben a pillanatban meg is nyerte a versenyt valószínűleg, mert írják. Hát megnézhettük volna azért, hogy átfut célvonalon, nem az első győzelme a bajnokság, vagy a BSR-ben, de szezonnyitót ezt most itt ő nyerte. Gratulálunk neki. Ismételten. Ugye már volt talán egy futamgyőzelmű más szériákból, de most ezt nem tudom megmondani, hogy melyikből. És akkor utána a sorrend már nem is változott. Itt bejött Kotenz Valázs. És Pandul, vagy Kotenz Dániel. Nézzük, mindjárt lesz itt egy sorrend, egy kis ismétlés a rajt után. Igen, itt látszott, hogy kiugrott talán Lőrinc Gábor, ha jól láttam. Itt pedig Csáki Laci a 7-es rajtszámú autóval, 87-essel is, alig tudott, szerintem Bán Dénes volt, alig tudott szegényen indulni. És akkor itt van az első kanyar. Rajt után Morkovics és Petrovics esete. Első kamerából nézzük. Hát igen, Morkovics itt hamar kanyarodik, Petrovics pedig abszolút nem tett az egészről semmit. Itt már itt van benne egy kis reklám azért a Schumann Motorsportnak, köszönjük szépen. Öppölt, még ad neki egy pofont. Úgy van, megcsókolja és viszlát. Menj el mellett, és akkor ezután még itt volt egy Pék Alexes eset talán. Itt van, hogy Pék Alex felborul. Hát megnézte, hogy felülről hogy néz ki a pálya. Szerintem drónfelvételt akar csinálni, csak most rájött utána, hogy drónba ül. Egy drónba nézni nehéz lenne beülni. Hát felszállási engedélyt nem igen kért a német hatóságoktól. Fejétetén, hát ez így nem olyan kényelmes. Még szimulátorban semmit. Köszönnek egymásnak, azt viszlát. Jó. Igen, itt Pandur. Talán Pandur Tomi és Bán Dénes csatája, ha nem Bicskei Zsolté. Lehet, hogy Bicskei volt éppen. Mi pedig Csáki Gergely, hogy valószínűleg el fogja veszíteni az első szárnyát. Így van, és aztán szépen átvágja az egész első kanyart kompletten. Igen, ez az volt az. Jó. Hát ez volt az első futam. Most így hirtelen nem tudom, mennyi ismétlés lesz még így. De szerintem hamarosan jön a második futam rajtja. Addig még nézzük az ismétléseket. És itt van talán, ahogy Kotenz, Olá Krisztián megnyeri a futamot. Valószínűsítem. Így van. Örültem, hogy meg tudtam tartani az 5. helyet, azért kacsáztam itt be a végén. És aztán ott jött Holocsi és Kis Barnabás, és Csépnő Máté visszaesett még az utolsó körbe akkor ezek szerint. És akkor egyébként tudok mondani pontversenyt is, csak közben nem akarok lemaradni a videóra, mert én is egyébként most látom először. És már itt is van a második futam. Kis Barnabás szereztem a pole pozíciót 1.12.6.43-mal, mögötte Olá Krisztián, majd Demeter Ádám, ugye az első két helyen végeztek az első futamon, Holocsi, majd Horváth Ádám és Kotenz Dániel 1.13.0.81-el.
majd utána én jöttem 1.13.248-al, és utána Petrovics, Cséplő, Kotenc Balázs, Bicskei Zsolt, már azért előrébb végzett, Csáki Gergely. Gerdinek jobban bejött ez szerintem, mint Latinak, de majd még meglássuk a következő futamokon. Lőrinc Gábor a következő, Tóth Ricsi, Vandúr Tamás, Farkas Márton, Bándénes, valamint Pék Alex. 1.17.3-mal itt már azért nagyobb a differencia, Csáki László 1.27.5.55-tel. Ő csak itt éppen körbe kószált a pályán egyébként, mert nem volt komoly köre. Szemák Balázs nem futott kört, Bakos Zsolt sem, Borkovics sem is, Nagy Berta Albert sem. Itt már Tóth Károly sem vett a futamon. Az első versenyen történt incidensek tekintetében nem érzett valamit túl felnek, hát most ez egy első futam, szimulátor pedig nem vérkomoly dolog, legalábbis nem szokott az lenni, és már nincs is felvezetőkör, hanem a rajtjön egyből nézzük, tehát Olá Krisztián már is átvette minden igaz a vezetést az elején, úgy emlékszek rá, így van, ott van Kis Barnabás előtt, mögöttük pedig megint Lőrinc Gábort írják elsőnek, nem baj, hát már megszoktuk. És ott a hátul, jól látom, Bakos vágja át az egész első kanyart. Hopp, itt meg én a 16. helyre visszacsúszok teljesen. Itt volt egy ilyen kékzászlós eset, hogy ahogy visszatértem innen a pályára, akkor már egyből kaptam egy kékzászlót, és egész a 18. helyig sorolt vissza a játék. Úgyhogy jó érzés volt a 9. helyről lelassítani és bevárni a 17. embert is. De mindegy, ezt mutatta a pálya, most ha nem csinálom meg, akkor büntetést kapunk. Nagyon nagy volt itt egyébként a tömörülés, nem is tudom már kivel sikerült ott összeütköznem. De itt pedig Bicskei Zsoltot és Pandúr Tamás csatáját látjuk, mögötte Bán Nénes, és utána pedig, ha minden igaz, én jövök. Így van, nagy fékezése. A két Espania Racing-es versenyzőn próbálom most áthámozni magamat és visszaküzdeni legalább a top 10-be. Egyébként itt már el is árulom a titkot, hogy itt abszolút már 10. helyen játszottam, főleg miután sikerült vissza csoroltatni magam 18. helyre, szerencsétlenül. Tehát utána egyből rámentem arra, hogy itt a második futamon, bár itt Szemák Balázs fordult meg, viszont 1. helye. Pékal összön majdnem eltalálja, Csáki meg majdnem el is találja, inkább lefékez. Szóval itt bevallom már abszolút az volt a fejemben, hogy a 10. hely, nincs más lehetőség, hogy itt valami magyarandó tudjak alkotni. Petrovics Bence pedig pokoli gyorsan küzdi át magát a mezőnyön, nem is tudom már hanyadik helyen, 11. helyen indulhatott, vagy 10. főpont. És már Kotenc Dániel támadja a 8. helyét. Red Bull Racing-es versenyzőt. Egyébként minden bajnokságunkban, ahol van Red Bull és autó, az mindig tudom, hogy általában a Daniéki. Ő sem akart egyébként indulni, de aztán sikerült rávenni, hogy maradjon és próbálkozzon ő is még, mert most itt ez nagyon erős, nagyon színvonalos mezőny lehet, úgy gondoltuk már az elején is, és egyébként az is. Csak még össze kell érni a társaságnak, mert azért amikor még Gokarta, Rotax Maxoztunk, meg BMW Challenge-eztünk, 10-12-en voltunk futamokon, mit azért már ez dupla, és mindenki nagyon érzi a tétet, hogy azért jól szeretne szerepelni, itt a tévés közvetítés is, még ha csak felvételről is, de minőségi gyártásban készül, úgyhogy ez látszik is a képen, hogy nem egy összedobott dologról van szó, hanem bizony ebbe komoly munkaórákat fektetett a kedves videókészítője, hogy ezúttal is köszönjük neki, csak kicsit későn értem rá megcsinálni ezt a kommentálást, de bízom benne, hogy a jövőben ezt tudjuk pótolni. Bicskei Zsolt a képen még mindig, hogy Bán Dénessel csatázgatnak, és akkor már én a 10. helyen voltam, Demeter Ádám pedig egy hatalmas nagy
balesetet szenved. Elárulom, hogy nem lesz semmi baj egyébként. Borkovics Bálint pedig Szemák Balázs támadja. Ha jól látom, nem látom jól. És itt össze is találkozik Demeter Ádám, megmutassa neki, hogy merre kell menni. Aztán megfordul még egyszer. Így van. Itt, és még ad neki egyet az autónak. Itt már valahogy negyedik kör után már a 9. helyen voltam. De már nagyon nagy volt a leszakadás Petrovicséktól. Meg az élmezőnytől, úgyhogy itt már tudtam, hogy nem lesz maradás. Pék Alex a pálya szélén. De visszajött. 4-es rajtszámot választotta az AP Racing Mercedes versenyző. Itt pedig Tóth Ricsi nézhessük, ahogy támad engem. Valamint mögötte Bakos Zsolt. Ő is azon van, hogy elmenjen mellettem. De nézzük, Tóth Ricsi itt belül próbálkozik, de nem tudja megcsinálni. Bakos Zsolthoz ér közel most nagyon. Hát... meg nem mondom már itt mi volt, de mindjárt kiderül. Én is izgatottan nézem. Várom az eseményeket, hogy mi fog történni. A 14-es rajtszámmal Bakos Zsolt. Egyébként nagyon szép festése van a FA Racing Teamnek. Tígusos, szép kis festés. Tóth Ricsi. Előtte pedig az Alfa Romeo Mercedesbe. És itt be is néz. Hoppá, meglepte, nem számított rá abszolút. Nyitva vajta a kaput. Nem zártal, ellakadta. Kis barabás közben feljött a második hely részén, de a leggyorsabb kört futott. Így van, ott is van a képen 1.12.2.96. Bakos nagyon szépen fejt a 9. helyre, és akkor itt azért elkezdtem én is félni, hogy hát most hirtelen átjött rajtam, most jövök én. Mi lesz még itt? De... hát nem ijedek meg azért az árnyékomtól, úgyhogy... váltam nagy szövetettel. Kis Barnabás pedig az élen. Legalábbis... próbálkozik, hogy az élen legyen. Rolá Krisztián van előtte. Végre az élmezőnyt is lássuk. Nézzük, ki csinál kis Barnabás vele. Vagy egy kicsit Rolá Krisztián szélesen, de nem, mert így mégiscsak jól jön ki neki. Ha minden igaz, akkor Kis Barnabás mögött pedig szinte közvetlenül ott van Horváth Ádám. Már nem látom a tükrébe. Most, hát azért egy kicsi lemaradású van. Horváth Krisztián pedig halad a második futam győzelem felé. Egy pálya, egy futam. Egy futam győzelem, és akkor jött a második is közvetlen. Nem lehet tudni. Most még. Lehetséges az, hogy megnyeri a második futamot is. A nagyon szép teljesítmény lenne. Nézzük Szemák Balázs és Borkovics Bálint. Kettőse. Tomel Motorsport és a Minardi Racing Team. Minardi Racing Mercedes versenyzője pontosabban. Hát ugye nagyon sok Form 1-es csapat neve itt átkerül. A Alfa Romeo, hát mondjuk jó az Alfa Romeo, az pont olyan, hogy bárhol lehetne. De itt a Minardi, akkor a Brown GP, ugye Cséplő Máté, Demeter Ádám állandó csapata. Általában az állandó csapatuk egyébként. Nem mindig. Volt már azért itt Cséplő Máté is, meg Demeter Ádám is, Romer Motorsportos is. Úgyhogy sok minden volt már, történt már itt. Nézzük Csáki Gergelyt, mutatja most a kamera, valamint Bán Dénes előtte. Belső íven Csáki. Hát ez itt meg lesz neki.
nagy valószínűséggel, ha csak nem az egyenesbe Bándénes jobban tud gyorsítani. Á, nem. Csáki Gergely ezt szépen megoldotta. Mögötte pedig testvére Csáki László, ugye két testvérpár is van. Két Csáki fiú és a két potenc. Neki nem sokon múlt, hogy legyen apa-fia páros is, bár ők nincsenek itt a Vellon Air Racing Team. Csungel Szabolcsal is. Édesapja is úgy volt, hogy tud, de aztán mégsem tud jönni. Hoppá, és itt kis Barnabás nagyon jól gyorsított ki, vagy Olá Krisztián lassított ki nagyon rosszul. Nem sikerült neki jól az utolsó kanyar. Célegyenes ráfordító, és az nagyon-nagyon nagy hiba. Mert itt aztán erőből megnyomja most kis Barnabás, és be tud-e mellé férni, nem engedi Olá Krisztián ráfordul. Így van. Akkor próbálj magam mögött tartani itt a csiki-csukiből. Ez itt nehéz, hogy ne törjön ki az autó valamerre. Szépen megoldott egyenlőre Olá Kriszt. És itt most nem tudta, de kis Barnabás el is rontotta. Itt a túl agresszív volt most Barnabás, és így Olá Krisztián. Valamit Horváth Ádám és Holocsi József is el tudott menni. Ki tudták használni. És a 9. körben járunk. Hamarosan vége, tehát ennek a futamnak is ugye 4 órás versenyek vannak. És azért 13 kör nem kevés. Bakos Zsolt pedig már a 8. helyen. Miután átjött rajtam is. És most Cséplő Mátét utasította maga mögé, de azért nem engedi. Mátét keményen fából faragták. És most a 10. kört megkezdte Olá Krisztián. Lehet-e még fokozni ezt a dolgot valamivel, hogy ennyire jön fel Bakos. Már Petrovics előtte messze van, de még semmi sem lehetetlen. Akkor itt a 10. helyen Tóthicsi és én voltunk, hát én a 9. Póticsi a 10. Akkor ezután kellett volna még valami megtörténni, hogy átrébb vessek. Ugye a 10. helyre abszolút rámentem. Már a futam elején úgy alakult a dolog, és pontosan már nem is emlékszem, hogy sikerült a 10. hely. Tóthicsit elengedtem-e, vagy ittem Cséplő ment hátra. És visszaesett, igen. Ebben a kanyarban lecsúszott. Ebben az erős jobbosba. Itt Pandor és Bicskei nagyon nagy csatát vívtak, ez nagyon tetszett nekik, mert a verseny után is beszéltek róla. Ez nagyon nagy meccs volt, itt oda visszaelőzgették egymást. Tényleg úgy van. Most Bicskei ülteti be a hintába. Kérdem, hogy jobb lesz a kigyorsítás a Zsoltnak. Hát a forma. Most megkapja még a szélárnyékot Zsolt, és akkor Na, kívülről? Nem. Ez nagyon bátor húzás volt. Innen akart alá fordulni. Bicskei Zsolt valami 7. helyre írja, de hát az 11. az rossz a kiírásod. Igen, és itt már Tóthicsit el is engedtem. Hát, hogy Cséplőt váltam, hogy előzzön meg. Középsők is rövid egyenes, hát ez sok mindenre nem elég, de egy kicsit közelebb húzni magát az embernek azért jó, annyit segít, ne szakadjon le nagyon. Mandultam, hogy szépen védekezik középen, tartja inkább mindig az autót. Itt is abszolút látszik, hogy kigyorsításra megy, mert olyan szélesen kezdtem, hogy csak lehetett. Most a feladatot azt nem kell figyelni, mert az abszolút össz. Tehát ez a 11. helyet folyik a csata. És itt pedig Horváth Ádám és Olá Krisztián. Horváth Ádám is sikerült utolérnie az élen haladót.
kis Barnabás is visszajött Holocsira a kiforgása után. És hát a kicsúszása inkább pontosabban. Borkovics engedi el a mezőnyt. Orbán Tádom abszolút rá van tapadva Ola Krisztián hátsó tengelyére. Na hát itt nem lesz köszönet. Az biztos, hogy itt mindent meg fog tenni Horváth Ádám azért, hogy itt nyerhessen. Abba biztos vagyok, és Holocsi, ha most tudna valamit segíteni csapattársának, és az utolsó kör kezdődik. Nézzük, nézzük. Á, egy kicsit Ola Krisztián lecsúszik az ívről. És Horváth Ádám ott van benn mellette. És ha minden igaz, el is ment. Lökdös egy picit hátulról Krisztián, még van idő visszajönni, még van idő visszajönni. Lecsúszik itt is az ívről, kezdi elhamarkodni, a kigyorsítást is elhamarkodta. Holocsi próbál benézni mellé, de nem engedi. Ola Krisztián egy kicsit meglöki Horváth Ádámot, ez egy picit kibillen. Benéz mellé a jobbosba, de lecsúszik. És majdnem Holocsit is eltalálja. Na most mit csináljon a két Excess Motorsportos és kis Barnabás kihasználja belülről. Mind a kettőt megelőzi, talán Ola Kriszt nem tudja. Őt nem tudja, és visszajön Holocsi is mellé. Na most egy picit azért összejátszanak két csapattárs. Így van, sikerült összejátszaniuk, és azért a két dobogós helyezés, vagy nem. Kis Barnabás lesz a harmadik, és Ola Krisztián pedig a második. Horváth Ádám megnyeri a futamot nagyjából a semmiből. Talán a harmadik helyre indulhatott, ha jól emlékszem. Úgyhogy Horváth Ádám nyer, Ola Krisztián a második, Kis Barnabás a harmadik, és Holocsi József a negyedik, Koten Zániel ötödik, Petrovics Bence hat, Tóthicsi Cséplő, én, Bicskei Zsolt, Pandur Tomi, és Csáki Gergely, Csáki Laci és Bándénes zárja a 15. helyen a sort. De mögöttük még a többiek, akik még versenyben volt, is befutottak. Akik befutottak, pontot kaptak, akik nem pedig, azok nem. Egyébként a második futamon Lőrinc Gábor Farkas Márton esett ki. Futamon a Kotesz Balázs pedig diszkvalifikálta valamiért a játék. Arra már nem emlékszem, hogy miért. És itt a rajt nézik az ismétlést. Ugye Kis Barnabásé volt a pol. Nem figyeltem hirtelen, hogy Horváth Ádám honnan indult. Látom, hogy innen kiderül valahonnan. Az egyik Alfa Romeo talán, vagy ez a... Ez nem az Alfa Romeo, nem is tudom már. Hát itt az első kanyar azért sokkal jobb volt. Nem volt benne szinte együttközés sem. Itt egy kicsit Bakos összetalálkozott Csáki Lacival. Itt pedig 69-es sajtszámmal késő Nagy Berta Albert, az IFA Motorsportta. Itt pedig Pék Alex. Hát ő Sóder Ágyat, ő felvállalta, hogy ezt itt felszántja. Pedig a Schumer Motorsporttal, ahogy előzöm, talán Bicskei Zsoltot, vagy Bándénest. A Bicskei Zsolt az már 8-as a rajtszám, előttem pedig Tóth Ricsi, ha minden igaz. Itt pedig Demeter Ádám hatalmas ütközés az első fallal. Első kanyart faljával. Azért azt nagyon sokan megkóstolták. Hát én is. Csak nem a futamon. Inkább egy picit hamarabb elveszem a gázról a lábomat. Jobban odafigyelek inkább arra a kanyarra. Itt pedig Borkovicsék esete. Valamelyik Csáki fiúval. Vagy talán Nagy Berta Alberter. Nem tudom biztosan. Itt pedig Csáki Gergely, kicsúszása, itt elenged most mindenkit. Itt még egyszer Csáki Gergely, volt itt egy afférja Farkas Mártonnal is.
Ó, oh, cséplőmáté, igen, itt a hiba cséplőmáténál, akkor esett visszább. Itt közelítettük meg. És itt pedig az utolsó körös előzése Horváth Ádámnak, amivel megnyerte a futamot végül is. Ezzel a manőverrel nyerte meg a versenyt. Itt pedig Kis Barnabás, hogy már majdnem a dobogó második fokán érezhette magát, talán, így van. Itt már, hát ez mondjuk nagyon-nagyon abszurd volt, tehát ez... Hát ezt nem tudom, ez hogyha így meg lett volna, akkor ez büntetős lehet. Mert ez nagyon... nagyon-nagyon veszélyes manőver lett volna. De itt ez nagyon szép kigyorsítás, tőle pedig Holocsi nagyon vágta ezt a kigyorsítást. De most sikerült valakinek megvernie itt. Ez egy Kis Barnabás lett. A harmadik így. És akkor itt van a harmadik futam, fordított tartrács. Az élen. Én, Szabó Krisztián. Az idő itt mondjuk nem vehetünk alapul semmit. Itt nincs idő, nem kellett időt futni. Tizedik helyen be kellett érni, első hely. Cséplő Máté lett akkor a kilencedik. Ugye most itt második, Tóthicsi harmadik, Bakos Zsolt, Petrovics Bence és Koten Zániel a hatodik helyre fog indulni. Hetedik lesz Holocsi, Kis Barnabás a nyolcadik, Horváth Krisztián a kilencedik helyre. Horváth Ádám pedig a tizedik, mert nekik innen kell bizonyítani, hogy meg tudják nyerni ezt a futamot is, avagy sem. Valamint Bicskei, Pandur a 11-12. Helyen, utána Csáki Gergely, Csáki László, Bán Dénes, Temák Balázs, Demeter Ádám, Pék Alex, és várjuk még a mezőny végének a felsősár Falkas Márton, Borkovics Bálint, Nagy Bert Albert, és Kotenc Balázs, valamint nem utolsó sorban Lőrinc Gábor zárja a sort. Hát kezdődjön a harmadik futam. Erre konkrétan mondjuk emlékszem. Legalább nem az egészre, de a végkifejletet tudom. Hogy nézzük a rajtot. Tehát harmadik futam BSRL F3, 5. szezon. Fordított rajtáccsal, a pole pozícióban én rajtolok, és nagyon jól kaptam el a rajtot. Képzelő egy picit beragadt, ezzel tudott nekem segíteni ön akaratán kívül persze, hogy kicsit feltartsam ezért, már Petrovics már is ott van ott mögötte. És ott egy hatalmas nagy baleset, Csáki László is megnézte a magas lest, és Borkovics is benne volt sajnos. Csapattársának egyelőre nem megy úgy, ahogy szeretné ő is, hogy menjen. Itt Farkas Márton keresi a pályát, de a fűben itt esélytelen visszajönni slick gumikkal, úgyhogy ne csúszson meg az ember. Mert is olyan nehezen lehet megtalálni ez újra a kigyorsítás, hogy visszatek rakni sebességbe az autót. Megtalálja megfelelőt, és át ez ilyenkor idegörlő tud lenni. Kis Barnabás a hetedik helyen. A felirat, hogy hatodik helyen felirat tanulsága szerint. Ami valószínűleg igaz is, úgyhogy Olocsi, Bakos, Kis Barnabás már is átjött, Petrovics is, Tóthicsin, akkor kiindult még onnan előre. Cséplő mit tudja itt tartani, de hát ez nem fog sokáig tartani sajnos, mert Máté nem volt túl összeszedett azon a hétvégén. A leggyorsabb közeim 1.19.3.24-gel, ez érthető, hát az elején haladok forgalom nélkül. Lesz ez még ettől jobb is szerintem, másnak persze. Bicskei és Demeter az első csatázó ezen a futamon. 13.-14. helyen. Legalábbis a videó alapján ők csatálnak most így legelsőnek. A versus felirat alatt. Itt most Bakos és Holocsi. A Holocsi József bajnok, BSRF bajnok. Cséplő Máté is BSRF bajnok. Én is bajnok vagyok. Horváth Ádám is bajnok. Tehát nagyon sokan vagyunk, hál' Isten. Kotenc Balázs, Kotenc Dániel is bajnok. Tehát sokan vagyunk itt, akik bajnokok vagyunk. Ebben a BSRF-ben, a ligában. Úgyhogy azért szeretik volna egyébként Raffay Ádámot is, hogyha ő is jön, akkor még egyet több bajnok van. Azért is mondjuk azt, hogy nagyon színvonalas, és ezért van többször is futam győztesek is vannak a mezőnyben. És itt Petrovics Bence már is lámcálf egy 12.965-tel. Hát ez már egy teljes kör volt ugye. Azért a nagy differencia.
Egyébként az egész futam alatt, az összes futam alatt nem tudtam szerintem maximum egyszer bemenni 13 alá. De már erre pontosan nem emlékszem, hogy ez Dani és Tóth Ricsi a 8. helyét csatáznak. Egyelőre, de szerintem lesznek még előrébb is. Már pontosan már nem emlékszek rá. Szerintem ennél jobb pozícióban fognak befutni. Hát ez Dánielnek egyébként, akkor mondtam is, a Ferrari Challenge hozta meg a hőnállított bajnoki címet. Ennek már ő is nagyon, én is nagyon ültem neki, mert nagyon megérdemelte már egyébként. Nagyon-nagyon jó versenyző Kotenz Dániel. Fiatal is, és nagyon magabiztos tud lenni egyébként. Hoppá! Hoppá, Szemák Balázs! Na, ő tényleg megnézte, és a kereke is kitört, ha jól látom. Az igen, az szépen megkapta. Most Holocsi Józsefé a leggyorsabb, 12.7.17-tel. Ő a negyedik helyen halad. Öjj, majdnem elkaszálta itt Demeter Ádám Bicskei Zsoltot, de figyelt. Ha ő jól mondta, hogy Bicskei Zsolt volt. Igen, meg Demeter Ádám, így van, így van. Bicskei és Kotenz Balázs. Hát, az Espanyol Racing közre fogta a szegény Red Bull Racinges Balást. Majd meglássuk, mi is ők itt a végén. Csáki Gergelyel csatázik Demeter Ádám. Hát tudtam egyébként, hogy ha most itt az másik futamon beérek 6.-7. helyen, akkor esélytelen vagyok az elején, abszolút. Tehát meg volt azért a tempóm. Mind a két előző futamon történtek hibák, ami miatt lemaradtam, úgyhogy így azért magabiztosan voltam, hogy az első helyre tudok nekivágni a futamnak. És egy Cséplő Mátét támadja a Kisbarnabás, már visszaesett Máté az 5. helyre. És Bakus is elment mellette, nem, most itt Cséplő vette vissza a 4. helyet. Itt nagy csiki-csuki ment egyébként mögöttem, láttam folyamatosan tükörbe. Nagyon-nagyon gyorsan előzgetik oda-vissza egymást, srácok. Megjött utána Olá Krisztián is, becsatlakozott a trióba. Már kvártet lett. Cséplő Máté pedig, ahogy bírja, csak tartja őket. Itt Bakos benéz most Kis Barnabásnak, de Kis Barnabás kívülről megtartja a pozícióját egyenlőre. Így van, nem van mellette. Van itt azért lehet használni a rázókövet, mert nagyon-nagyon alacsony. Nem mindenhol, de ott pontosan olyan, hogy alacsony. Itt egy kis távoli kép. Itt pedig Olá Krisztián támadja Bakost. Ha minden igaz, így van. És ott benn van mellett Olá Kriszt. Nem tud elfordulni Bakos jobb a külső íven. Olá Kriszt egy kicsit vissza is esik. Megjön rá Kotenz Dani. Így, itt van Kotenz Dani. Első sok festéseket egyébként nem nagyon kell figyelembe venni általában. Mindenkinek ugyanazt lakja be a játék, akinek nem volt saját festése, vagy nem is akart saját festést, vagy nem csinált saját festést sisakra. Éjjjjjjjjjjjjj, ott nagyon be akar próbálkozni Bakos, Kotenz pedig kicsit nekiütközik. Egyébként veszélyes dolog ez, mert meg tud forogni az ember, hogyha eltalál valakit így. Tapasztalatból tudom mondani. Na itt a Brown GP-vel Ádám, a sisakon is rajta a neve. A felirat is ezt mutatja, 88-as állandónak mondható rajtszámával. Támadja a Tóth Ricsit. 11. helyen megy. És szépen be is rakja, kicsit lekényszeríti az ívre fékezésre. De ez még abszolút szerintem belefér a
szabályokba, úgyhogy ezt nagyon szép előzés volt Demeter Ádámtól. Hopp, egy kicsit megtalálja a falat. Nem tett jót a felfüggesztések valószínű. Itt pedig Csépő Máté, akit Molnár Krisztián és Kis Barnabás is megelőzött az elmúlt körök alatt. Most Bakos kellene magam mögött tartani majd valahogy. Nagyon gyors egyébként Kis Barnabás és Molnár Krisztián ezzel a móddal, ezen a pályán. Brutális tempókat képesek menni. Úgyhogy konkrétan, hát egyébként Holocsi volt a legeslegyorsabb végig, de Hotlapson azt hiszem ő tartotta 12-1-el a rekordot, de átlag tempóban ők ketten jobbak voltak azért végig, mint Holocsi. De most ő van jobb helyen, ő van a harmadik helyen, ő van közelebb a győzelemhez akár. Csak ehhez Petrovicson kéne átmenni először, de utána rajtam. Itt azért kezdtem egy picit megnyugodni, már 8. körben jártunk, mert nem mutatja a kamera, de itt azért már egy jó 3-4 másodperces előnyöm volt, mivel Petrovics és Holocsi elkezdtek csatázni, és nem tudták dűlőre vinni a dolgot. Akkor jól emlékszem, talán oda is visszaváltogatták egyébként ők is egymást. Pedig Bicskei Zsolt és Csáki Gergelyt mutatják, hogy Csáki Gergely próbál elmenni Zsolton. De nem sikerül, ott pedig szerintem az Csáki Laci volt. Bár nem vagyok benne biztos a pályaszélén. Na mindegy, lényegtelen. Most az a lényeg, amit látunk a képen, hogy most Bicskei próbál visszatámadni, és most Kotenc Balázs bemegy mellé, de most külső évre szorul Balázs, és így nem tud előzni. Igen, folyamatosan füstölnek a gumik, úgyhogy nagyon nyüstölik a gépet a srácok. Demeter Ádám futott egy abszolút leggyorsabb kört valószínűleg. Saját leggyorsabb körét. Zölden bevillant a neve. Gondolom én, hogy ezt jelenti, de nem biztos. Nem tudom biztosra mondani. Szóval végére egy egész szép kis előnyt sikerült kiautózni. Azért az szára számítottam, hogyha itt Petrovics és Holocsi véletlen elszakadnak egymástól, és nem tudnak csatázni, akkor a másik valamelyik, egyik másik hamar utol fog engem érni. Vagy legalábbis nyomás alá tud helyezni azzal, hogy körönként azért jó fél másodpercet így gyorsabbak voltak végig, mint én. Hogy az alatt az idő alatt, mi alatt csatáztak, én a szemét nyomtam a gépnek, úgyhogy nem is tudtam más csinálni, úgyhogy Cséplő Mátét látjuk, itt pedig Bakos Zsolt megy el mellette, mert Cséplő hibázott. Cséplő hagyja, így van, mert átvágta a kanyart, de aztán nem visszajön. Csak nem hagyja. De mögöttük meg ott van Horváth Ádám, akit a futam elején eléggé visszacsúszott. Már mondjuk 10. helyen volt, most is most a 9. írja a gép. Hát azért ott egy picit eltűnt a futam elején. A második futam győztese. Tehát most Olá Krisztián sincs annyira jó helyen az 5-en, úgyhogy talán ez nem lesz akkora nagy dolog itt a szezon elején. De aztán lehet, hogy ezek a pontok fognak számítani. Majd meglássuk. Ugye a következő verseny az Manicourt lesz. Francia pálya, majd utána Kialami, Silverstone, Magyarul, Motegi és Hockenheimben fog zárulni a szezon. Egyébként a Manicourt-on és Kialamin már túl vagyunk, úgyhogy hamarosan remélem majd lesz arról is futam videó, és megpróbáljuk minél hamarabb felvenni hozzá a hangot, úgyhogy ebben bízunk, reméljük, hogy
minden flottó fog menni. Mindenki elégedett lesz. Olá Krisztiának éppen. Ötödik hely. Itt nagyon lecsúszott az évre. Kotenz Dani ott is van mögött egyből. És Ben is van mellette. Úgy van. Ott egy kicsit szétcsúszott most Olá Krisz. Kotenz azért kell kegyetlenül kihasználni, tehát ez nem kérdés ilyenkor, hogy ott van. Szerintem még azért Olá Krisznek van esélye itt visszajönni. Hát tehát házban a nézőtéren, azt lehet látni. Az összes egy elkárt egyébként, azt is fejtettem mondani. Igen, a főcímünt azt lezárták a koronavírus miatt, de egyébként semmi extra. Petrovic és kis Barnabás itt, Holocsi esett itt már vissza. A negyedik helyre, ugye? És itt látszott, hogy a képen hamarabb már egy ilyen jó 4 másodperces előnye. 4-5 másodperces előnyel el tudtam menni, és kis Barnabás vette át a második helyet. Itt a csiki-csukiba, szerintem Petrovic vissza fog jönni. Már most én gyorsan puskázok egyet, de... Ha minden igaz, én úgy emlékszem, hogy... vissza fog jönni. Ha mindjárt meglássuk, úgyis mindjárt végig kettő futam. Jó lenne, még 2 futam hátra. 2 kör van hátra. Közben azt láthassuk, hogy a második helyért öldöklő csata megy. Petrovic Bence be is néz, kis Barnabás visszaelőz jobbról. Most aláfordul, Holocsi is ott van mellettük, mind a kettő megpróbálnak valamit csinálni, mi itt az utolsó előtti körbe, de még van egy kör. Hátra ebben a pillanatban kezdtem meg az utolsó kört az élen. Itt Petrovic, kis Barnabás és Holocsi József. Na, kis Barnabás ott benéz, jó. Na, nem Holocsi. Mögöttük, ő sem. Olá Krisztián pedig maradt a 6. helyen egyenlőre, nem tudta visszaelőzni még Kotenz Danit. Sőt, Kotenz Dani nyúlik el tőle és jön fel erre a 3-asra. És most itt kis Barnabás egy picit hibázott, Petrovic kívül. És ráfordul, próbál ráfordulni, nehogy lecsúszson az évről, nem csúszik le. De viszont Holocsi el fog valószínűleg menni mellette. Így van, ben van mellette, beteszi az autót is, megvan. Megvan, most lenne tolja az útra, de szerintem megoldják, itt ketten azért vannak olyan, Petrovic mi csinál? Ott meg a valaki a füvön, fűnyírozik, szerintem Pékalex volt az, aki kinézett megint a sóderbe. Majdnem eltalálta Petrovic, és Kotenz is elmegy mellette. Kotenz is elment mellette. És még talán Olá Krisz is. Hát ő nem, ő már nem tudott, és itt Borkovicsal együtt, erre emlékszik, befutottunk a célba. Tehát én Szabó Krisztián nyertem a 3. futamot. Mögöttem kis Barnabás és Holocsi. Már utána 4. Kotenc és Petrovic volt a nagy vesztes, aki 2 kör ezelőtt még a 2. helyen volt. Végén csak 5. lett. Olá Krisztián pedig a 6. Horváth Ádám pedig a 7. Demeter Ádám pedig a 8. Cséplő 9 és Torszücsi 10, és utána a többiek. Hát ennyi volt a BSRL Forma 3-os szezonjának, 5. szezonjának a első szezonnyitó versenye. Mert ugye 3 volt belőle. Itt még a 3. futam legjobb pillanatait láthatjuk. A rajtot. Az azért nem volt már annyira nagy probléma. Elfordulni egymás mellett, itt azért volt rá lehetőség gyakorolni. Közben a rajtot nézzük, hogy átcséplő nagyon be tudott ragadni. Picit beszakadott most a kép, ez nem realisztikus volt. Petrovic itt kívül csinált egy Alonso Szingapurt. Általában Alonso szokta ezt eljátszani Szingapurba. Úgyhogy itt a rajtot még egyszer megnézhessük hátulról is. Nagyon jó reakcióidővel ott Petrovic milyen rajtolt. Hát szerintem Petrovicnak volt a legjobb rajtja egyébként. Most már így biztos, hogy vagyok benne. Tehát az 5. vagy a 6. helyről feljönni a 2. majdnem a 2. helyre. A legszebb repülést pedig a 3. futamon
Csáki Laci érte el. Ugye volt egy Pék Alexnek is, meg talán tesójának Gergőnek is. Úgyhogy, és szegény Borkovics volt megint benne. Itt a sűrűjébe. Ám jött nagyon jó ki neki ez a verseny. Meg ez a pálya sem. Úgyhogy itt nem elbúcsúzunk a Hockenheim, az Euro Speedway Lausitzringtől. Ebben a szezonban már itt nem fogunk többet versenyezni ezen a pályán. Mint már említettem, a harmadik futam alatt Magny-Cours Franciaország lesz a következő. Ugye a Form 1-es, volt Form 1-es pálya. És a 2008-as, tehát az utolsó, vagy 2007-ben volt az utolsó verseny. Mindegy, az a lényeg, hogy az utolsó évi vonalvezetés, amikor a Form 1-ben voltak, az lesz. Tehát nem a csikános régi Häkkinen féle, ilyen Heinz-Herrard-Frenzen féle csikánok, amik voltak annak idején, annó 2000-es évek elején Magny-Cours-i pályán, hanem az új frissített verziói Magny-Cours. Ja és igen, hát Szemák Balázs is egyébként megörökölhetné, de aki még itt a kereke is kitört landolásnál, ha jól láttuk, ugye? Ja, meglássuk. Igen, igen, itt kitört a kereke is. Hát... ezt a nézők eldöntik, hogy ki volt a legszebb repülés a három futam alatt, szerintem az összes láttuk, ami megtörtént. Hát előfordul az ilyen a szimulátorban, szerintem nincs ezen mit szégyelni. Szimulátor ilyen, hál' Istennek, örüljünk neki, hogy nem valóságban versenyeztünk, mert egy ilyen repülést azért nehezen élnénk túl. Itt pedig Csáki Gergely, Nagy Berta Albert volt az, aki lecsúszott a pályáról. Nos, ennyi volt tehát a Bélsere F3-as szezonjának szezonnyitója, első három versenye. Remélem minél hamarabb meg tudjuk csinálni a második verseny helyszínnek a három futamáról a videót, és hamarosan jelentkezünk, ezt pedig letoljuk élő adásban majd. Úgyhogy nézzék majd az NX TV-t, nézzék a weboldalunkat, bsrl.hu oldalt. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, és a hallásra, viszontlátásra.